Idén is megrendezték a Maugli kupát szeptember 4-én Debrecenben. A kispályás labdarúgó tornát és ifjúsági találkozót elsősorban a lakásotthonban élő fiataloknak hirdették meg, de ebben az évben iskolai, egyetemista vagy céges csapatok jelentkezését is várták a szervezők. 10. alkalomról rendezzük meg a Maugli kupát, ugye elsősorban a lakásotthonban élő állami gondozott fiataloknak. Most nem tudom, hallottátok a megnyitón, ugye tavaly előtt is voltak sérült gyerekek, akiknek külön kupát szervezünk, ők is az állami gondozott szférából érkeztek. 10 éve rendezzük, és 10 éve sikeres ez a rendezvény. Ez nem a tömegre megy, hanem arra megy, hogy találkozzunk egymással, beszélgessünk, tapasztalatokat szerezzünk, és egy élménnyel mehessenek innen haza a gyermekek. Ugrálóvárral szeretnénk kedveskedni, ugye arcfestés van, ugye meghívtuk a fiatalokat hamburgerre, tehát egy gyermeknapi feelinget szeretnénk most itt a Jégcsarnok melletti területen nekik szerezni. A kupán 6 csapat mérkőzhetett meg egymással, de a győzelem helyett a találkozáson és a közös élményszerzésen volt a hangsúly.